legyen, annyira húz, hogy hangos legyen. Gyönyörűen sikerült. Újabb trónkövetelő, 127 decibel. Kérem szépen, lehet tapsolni neki, lehet, ő eddig a legjobb. Honda VTX 127, na de mi lesz most a másik vagy H betűs? Hogy Honda vagy Harley? Honda vagy Harley a hangosabb? Erzsi, én tudom Erzsi. Mutatkozz be, Erzsi, légy szíves. Máté Erzsi. Máté Erzsi, gyerekek. Máté Erzsi, oda húzza, figyelem. Kisebb, mint a Honda. Nem baj, Erzsi, ez még a második helyre, nagyon frankó. De kérem szépen, Árpi barátomé volt az a motor annak idején, azóta megcsinosult. Lett egy jó fényezés a művész Zoli által, micsoda ülés lett rajta, és micsoda hang. Jó van, Erzsikém, megkívja a motor, na de jönnek a sportmotorok. Légy szíves, mutatkozz be. Tamás. Tamás, itt egy sportdom, nem tudom milyen sportdom, egy bódis féle sportdom, mit tudom ESX-el. Figyelem! Nem baj, ne add fel, 119,8. Figyelj, eddig a Harley odavágott sajnos a ESX-elbe, de nincs mese, ez van. Ne sírjál, egy pár köncset van, amikor nem lát senki, elmorsolsz. Na de, itt az tudok ESX-el, mi a neved, Lomkomáron? Vidu! Vidu, gyerekek, Vidu! Lássuk még másik X-el, ezzel a másik... Azt kell csinálni este, egymásnak rendeltek és együtt sírtok, jó? 122,2. Elég sovány, lefogadod, nagyon jó az, nem rossz, nem rossz, nem rossz, nem jó. Na de aztán, mi a neve, tudom? Papi! Papi, itt van egy Yamaha 650-es Dragstarral. Nézzük, hogy a 650-es Dragstar, az mit tud majd Papi, különben még megszerelni talál. Decibel a Yamaha Dragstarnak az értéke. Kérem szépen, na de van még itt egy kis fiatal titán. Szevasz, mi a nálad, öcsi? Szevasz, kénytem, hogy már, megkezdődöm. Már, jól van már. Figyelj, lassan nem, a decibel nem készül oda. Már, akkor figyelj. Jó van, fiam, jó van. 125,9. Nem rossz. Eddig 128 a legjobb, Dragstar eddig a legjobb. Nem olyan Yamaha. Nem, Dragstar 128 a gyerekek, a 50-es hajszárító helyett a brutálával. Szevasz, mi a neve? Kapcsi, CVR, gyerekek, kicsit a Honda Japán Technika 900RR. A csúcson, hallgassuk, mit tud, ez a Yoshimura, ha jól látom, ez Yoshimura lesz. Hopp, nem. Édesanyám, ne sírás! 128,9! Tapsol! Ez a legnagyobb eddig! Ez a legnagyobb érték! Szép, jó van, kapcsi volt! Gyere, akarok most is, mikor oda, de Yoshimura-znak, bocsánat, eljállom. Márka Kumics! Na nézzük akkor ERZ 400 mit mutat, mi a neve? Princeton, értettem gyerekek, hát Princeton. Na, akkor egy kis 400-as, lássuk. Nem semmi, de semmi. Nem rossz. Na de aztán, maradjunk csak itt egy kis hónap. Shadow, Szevasz, mi a neved? Szevasz István! Mutasd meg légy szíves, hogy ez a Honda dolgok mit mutat nekünk. Én 50-es voltam.
Aki nem ismer, ne létezett. Kiváló 125,6-es értéket érnél el. Na de, ha nincs ám még. Van még 4 motornak, amit látok. Tehát 4-et megnyomjuk, aztán pedig ez ész. Most következik egy XXL, ugye? Egy 9-es XXL. Mi a neve? Dávid, csak ezzel a masszaketével hirtelen nem jöttem rá. Na Dávid, ahogy elkészül a mérőművel, tessék. Nagyon szép, a mezényen is, meg a hangján is. Átadom. Nagyon jó, de aztán van még itt 3 végigról, Porsche-ának kifejlesztett közösséget. Motorja a mérőről, mit tud hangilag, mindjárt megtudjuk. Szavasz, mi a neve? Szavasz, Somi! Somi, gyerekek! Somi megmutatja. Itt a 3 végig. Kiválóan, gyerekek, van 2 kamasz és mocsok állat. Ide jönnek a találkozót, berúgnak, mint a disznó, tegnap este, hogy tessék, majdnem elviszi meghangosan motorgiát. Na de csak egy viheti el, mert csak egy maradhat.
Szét kell tapsoltatnom a dolgot. Mit szóltok hozzá? Annyi a lényeg, mennyi Kubi létezes stílusnapotot még egyszer, hallgassátok meg, majd meghallgatjátok a másik tavatot is. És ti fogjátok eldönteni, hogy melyik a szebb, tudjuk, melyik a szebb, melyik a szebb, de az fogja megnyerni a motorba versenyt. Mondom el még egyszer? Sanyi már! Na kedves közönség! Tapsoljon az, akinek Kubi motorja hangja tettek jobban! És Kubié! 103,015 decibel. És Sanyi, hallgassuk meg Sanyi üdvonalását. Határozottan az én motorom hangja a legjobb telekedik a díjat, ugye? Sanyi Városi győztes, nagy tapsa elkérjéseljen, mert a győztesre érték át 2,6, az ő tapsa az ő üdvonalását. Gyerekek, egyetértek minden közön a motorjánál? Csináljunk egy jammelést, indítsuk minden motor, és amikor minden motor készülnek, figyeljétek, amikor leengedem a